Második videó. Nem tudom, mit csinálunk éppen. Na. Berakhatod mégpességgel. Wow! Ez varázstól! Ja. Igen, megvan a táncosunk is. Most egy kicsit járkálunk, mert szüneten vagyunk, úgyhogy ráérünk. Szia, Fanki! Sziasztok! Igen. Ki most nem megyünk, mert kurva nincs kedvem sétálni annyit. Wow, te! Ahhoz képest építőipari iskola. Lebomlik az egész. Ez is meg kell jönnek, nincs semmi. Ja. Jó a cipők, mi? Azt hiszem. Honnan jött az Nem is tudom tőlem. osztálybemutató tutoriál. Hát elég ronda egy osztályterem, de mindegy. Ja, te van. Hírek. Igen, elmondom nektek, ez a kukászsák. Nem az a csókavár. Ez ilyen... Nagyon jó zene. Hát ez egy mamut. Aminek régen volt pinája, de már nincs. Mert meg lett varva. Ó, bácska, Megnézzük szépen, milyen feladatot csináltunk órán. csináltunk volna. Félig meddig sikerült. Okcső. Hát kellett volna elrajzolni, aztán... Én lerajzoltam. Ó, nézzétek! Rózsaszín szivacs. Kicsit meleg, de hát ja. Oda is adom neki, várjatok. Vegyetek, így mutatom nektek, hogy hozom ezt a szendvicset. Méghozzá belerakom a táskájába, és így megvan a szivasról vagyunk. Hol voltatok, fiúk? Ha mi az, hogy ellógunk az óráról? Jó videóban hagytam, hogy benne van. Ki? Nem, most ne. Na mi van? Megint már krémes? Ja, mindig. Fő a változottság.